Sziasztok! Ebben a részben Badacsonyt járjuk körül, ugyanis meggyőződésem, hogy a vulkanikus altalajon termett szőlőből készült borokkal lehetne igazán jól kommunikálni számos magyar borvidéket, úgyhogy most körbejárjuk ezt a fantasztikus területet, megismerkedünk a naturborok világával, bekukhatunk egy kicsit a bio és organikus művelésbe, és kóstolunk egy csomó jó badacsonyi bort. Tartsatok velem! Hát egy egészen pazarfestői háttér előtt ülve kérdezem Török Csabát arról, hogy azért egy multis karrier után egy nagy váltás, persze indokoltnak tűnik, hogyha az ember itt körbenéz, hogy miért, de hogy is volt ez, mikor jött a szőlészborászat a te életedben? Hát igazából én nem akartam sem szőlés, sem borász lenni. Igazából a helybe szerettem bele. A Riesling, az ős Riesling, ami itt van, ez a 80-as évek elejé telepítés, ez amúgy sem volt akkoriban még, úgy mondom, a kedvencem. De aztán az ember elcsábolt és csinált egy hordó bort először. Aztán csinált kettőt, kicsi mennyiségek. Csak arra gondoltunk, hogy saját magunknak. Jól sikerült az első hordó? Nem, de nyilván azt gondoltam, hogy igen, mert mindenki azt gondolja, hogy azok a borok, amiket ő csinál, azok tulajdonképpen nem is olyan rosszak. De megismertem azt a fajtát, amiből mindenképp szerettem volna Magyarországon magamnak még akkor is egy hordóval. Pont ezt isszuk, ezt a Sangiovese-t. Erre mindjárt rátérünk, de mi a te fő vonalad? Itt van egy nagyon érdekes fajta, amit én régóta mondok, hogy szerintem részben a klímaváltozás miatt, részben pedig a tudatos fajtaszerkezetváltás miatt érdemes lenne olyan világfajtákra felkészülni, vagy legalábbis köztes fajtákra felkészülni, ami kicsit jobban tűri a meleget. Hát a Sangiovese is az egyik ilyen fajta. Ez abszolút így van, igen. De körülbelül 8 vörös fajtán van egyébként, ebből 2 autokon magyar, a többi pedig nevezzük világfajtának. Ez az a bázis, amin dolgozunk, és egyébként van 3 fajta fehér szőlőm, amit még a TS időkben telepítettek, és mai napig ott van. És melyek ezek? Ez elsősorban olasz Riesling, valamennyi szürkebarát és Rajna Riesling. Abból van a legkevesebb. Hát megjelenésében ez a bor, ez egy nagyon tiszta, tükrös, nyugodtan mondhatjuk, hogy egy halvány színintenzitású. Hát én azt gondolom, hogy alapvetően rubin, és egy kis gránátos széli elszíneződés van benne, egy közepesnél kicsit intenzívebb illat, érett gyümölcsösség, dohányosság. 2018 egy extrém meleg év, ugye nagyon korai születidőpont választás. Hogy viselt ezt a Sangiovese? Ez egyik legkésőbb érő fajta. 18-ban amúgy valóban egy extrém meleg volt, de az ősz egy kicsit hűvösebb lett. És ez rányomja a bélyegét mindig erre a fajtára, mert az ősz meghatározó a végső ízkarakternek szempontjából. Avval együtt, hogy amúgy nagyon érdekes, hogy Európa egyik legkésőbb érő szőlőfajtáról van szó, amelyiket mennyiségben is termesztenek. Azért, ha itt körbenéz az ember nálad a birtokon, akkor egyértelműen áthatja ez a toszkán életérzés. Amit szerintem onnan tanulni lehet az, hogy a borvidék, a gasztronómia, a tájnak az a kompaktsága, az életérzés, hogy itt minden a helyén van. Az életigenlés, nem? És az életigenlés, igen. Hogy látod a borfogyasztás változását mondjuk az elmúlt 10 évben? Szerinted milyen irányba tolódott el? Egyre elfogadottabb, és szerintem ez már evidencia az, hogy összetettebb és komplexebb fehérborokat kínálnak az emberek és keresnek is, amelyeknek az ára is egy kicsit talán föl tudott nőni ahhoz az energiához, amiben beletettek egy ilyen típusú bor elkészítésébe. Én azt hiszem, hogy a világban vörösben is inkább a komplexebb és egyensúlyosabb borokat keresik, és tartós borokat keresnek, amelyek akár érlelhetőek is, de mindig is könnyebben fogyaszthatóak. És ne felejtsük el a gasztronómiai felhasználhatóságát ezeknek az italoknak. Szerintem ebben a terület fantasztikusan kiemelkedő borokat tud adni egyébként. Valószínűleg egyébként ez a fajta az egyik inkább gasztronómiában működő tétel, pont azért, mert úgy tud egyszerre könnyed lenni, hogy mellette komplex. Te exportálsz? Igen, körülbelül egy olyan harmada megy a teljes mennyiségnek exportra, de a teljes mennyiség sem nagy. Tehát ez mit jelent? Körülbelül 15 000 palack lesz mostantól az éves termelési mennyiségem, ez tényleg egy picike dolog. De nem is célom nőni. A részben az a véleményem, hogy a világnak nagyon sok nagy nevű borászata nagyságrendileg sem nagyobb, mint én. Tehát nem ezen fog múlni a jövő, és amit én szeretnék elérni, az valójában az, hogy kipróbálva azokat a fajtákat, amik vannak,
abból olyan bort készíteni, amit nemzetközileg is értékelve el is tudok adni nemzetközi piacokon. Mik a legfontosabb piacok? Ez mindig változik. Inkább azt mondom, hogy sok pici-kicsi kereskedő van, akik pulzálnak, hogy mennyit rendelnek és hogy hogyan, de ez mára kizárólag Európa egyébként, volt ez másodként is. Lengyelország, Németország, Svájc. Egyébként érdekesség, hogy nem is olyan régen, de Olaszországba is exportálok. Tényleg? Ez tényleg Bocsánat. Érdekes, legalábbis. Fun fact. Nézzünk körbe egy kicsit a birtokon, megmutatok a pincét. Egy olyan bor van a poharunkban, ami egyértelműen azt mutatja, hogy az egész borvidék kimondottan nagy vörösborok készítésére is alkalmas. Mi ez a küvé, mi ez a házasítás pontosan? Hát ez egy Fran és Merlot bázis, és ami még belekerült, így fűszerképpen az Petit Verdot és csokaszöllő. A bor készítési stílusában szempont az egyensúly és a komplexitás volt. Mindig ebben a stílusban próbáljuk elkészíteni, és ehhez képest mindig kicsit módosítunk az arányokon, hogy ne legyen nagy változás évjátéséggel között. Azért itt egy mély rubin szín, egy vörösboroknál nyugodtan mondhatjuk intenzív illat. Nagyon érdekes, hogy megjelenik egy málnás karakter benne, ebből a pohárból kóstolva az illatban. És aztán egy telt, ízgazdag korty, egy csomó fűszerrel, de közben benne van egy ilyen nagyon kedves, könnyed gyümölcsösség a lecsengésben, 2017-es évjárat. Egy nagyobb kehelyből kóstolva, és nagyon nagy íve van a kortnak, tehát ez még biztos, hogy nagyon előremutató és messzire visz. Te mit jósolsz neki? Hány évet jósolsz neki? Nem tudom, de szerintem ez abszolút fiatal kora jelenleg. 10 év az garancia. Egyszer volt egy visszajelzés a Genesis Robinsontól az előző évjáratra, amelyik hát 2013-as volt inkább, mint a 15-ös. Arra volt ilyen visszajelzés. Ott azt mondta, hogy 2027 vagy valami ilyen céldátum. Tehát azért egy 15 évet kényelmesen elvárás. A 10 éves verziók ebből az összeállításból, azok most a legjobbak. Ennyit tudok rá mondani. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy körbevezettél bennünket. Egészségünkre. Egészségünkre. Vitathatatlanul nagy trend, vagy új trend a naturbor fogyasztása, és a naturborok szerelmesei egyértelműen etalonnak tekintik Bence Istvánt, akit arról kérdezek, hogy miért épp a Badacsony? Hát igazából véletlen volt. Kóstoltam egy 2006-os olasz rizlinget, és amiatt jöttem ide. Akkor úgy éreztem, hogy itt van dolgom. Mit jelent számodra a naturbor? Számomra a naturbor ez egy olyan élő bor, amely legalább organikus szőlőből készül, lehetőség szerint certifikált, tehát tanúsítvánnyal rendelkező művelésmódból, és nincs semmi elvéve belőle, és nincs semmi hozzáadva. Ami azt jelenti, hogy nincs szűrve, derítve a bor, és nincs hozzáadva semmiféle adalékanyag, semmiféle anyag, és legfeljebb csak a kén, és az is lehetőleg csak palackozás előtt maximum 30 mg per liter összkénig. Te biodinamikában is gondolkozol, és biodinamikusan műveltek, vagy organikusan, amiből natúr felfogás szerint készítetek bort? Mi biodinamikusan is dolgozunk 2014 ősze óta, és 17 óta pedig Demeter certifikáltak is vagyunk. Tehát nem csak bio, hanem biodinamikus is. Én azt szoktam mondani, hogy szerintem fontos a filozófia és a felfogás egy bor készítése mögött, még fontosabb az ember egy bor mögött, de alapvetően fogyasztói szempontból a legfontosabb az, hogy ízlik vagy nem ízlik, tetszik vagy nem tetszik a bor, hogy milyen filozófia, meg milyen eljárásmód mentén készült, ez igazából másod vagy talán harmadlagos fogyasztói élmény szempontjából. Hogy látod te a fogyasztói trendek alakulását az elmúlt pár évben? Egyáltalán foglalkozol-e velük? Erre adott válasz-e az, hogy 100%-ban biodinamikusan gondolkodtok és műveltek? Nem, alapvetően ez egy belső készítés volt, hogy mi átmenjünk biodinamikus gazdálkodásra. Igazából nem szeretem ezt a szót, a trend szót, mert azt gondolom, hogy a trend az esetleg jön és megy. Én azt gondolom, hogy ezzel a fajta borkészítési móddal, ennek ugye különböző árnyalataival
sokkal közelebb kerülünk a természethez és annak megértéséhez. Mondasz egy pár szót erről a borról. Ez ugye egy nagyon fontos fajtája a badacsonyi borvidéknek, egy kéknyelű. A ti, vagy a te felfogásod szerint készítve, ez pontosan mit akar? Igen, ez egy 2019-es kéknyelű, ami 100%-ban amforában erjedt és érlelődött. Ez mondhatjuk, hogy itt a borvidéken belül ez egy atipikus kéknyelű, hiszen nem nagyon találkozunk olyan kéknyelűvel jelenleg még, amely teljesen natur szemléletben készül, tehát ez hozzáadott ként sem tartalmaz, ez nem derített, nem szűrt tétel. És gyakorlatilag egész fürtösen préseltük a szőlőt, meg gravitációsan lefolyt a présli egyből az amfórába, ezek ilyen 750 literes nagy, magas hőmérsékleten égetett edények, és az eredés itt indul meg. Egy évig van azon a helyen, ahol kierjedt, azon a seprőn, amin kierjedt. Mivel számunkra a seprő az egyik legfontosabb tényező a termőhelyi kifejeződésben. És számomra ez egy kicsit talán mondhatjuk, hogy extrém kéknyelű, amiatt, hogy nem megszokott, hogy így készül. Viszont szerintem nagyon expresszív és nagyon sok mindent tudunk meg a kéknyelű fajtáról ezen keresztül. Egyetértek. Nyilván, hogyha leírás kellene róla mondanom, és azzal kezdeném, hogy tiszta, ez nem lenne igaz, hiszen ez egy szüretlen bor. Hogy nyugodtan mondhatjuk, hogy egy opálos, egyébként mondjuk egy élénk szalmasárga szín, ami jellemzi. Különben a közepesen intenzívebb illat, egy csomó citrussal, citrusossággal, van benne egy ilyen kis grapefruit héjas kesernyés karakter, ami ízben is visszaköszön. Az érdekes, hogy nekem kóstolva a közepesnél egy magasabb savérzetet kísér egyébként egy szintén nem alacsony alkoholérzet. Tehát, hogy van test a bornál, nem is annyira az analitikában elmerülve, csak hogy mégis mihez hasonlít ez a dolog, hogy gömbölyű az egész, és nagyon fiatalnak tűnik. Miközben nekem egy fontos frusztrációm a palackozáskori kényszint beállítás, hogy ennek a hiánya, az hogyan látod, hogyan befolyásolja a bor érlelési potenciáját? Alapvetően, mivel szüretlen a bor, ezért nagyon sok lebegő seprő van benne, ami él. Tehát mivel sosem volt kénezés, ezért sosem volt egy olyan sok hatás, egy olyan adalékanyag hozzáadás, ami blokkolhatja az életét az élesztőnek. Így ez az élesztő tovább él a palacban. Tehát ez egy élő bor, mondhatjuk. Ilyenkor gyakorlatilag úgy működik, mint egy degorzsálatlan pezsgő, ezt a példát szoktam általában felhozni. Az élesztő tovább él, és egyfajta autoízist hajt végre a palacban. Keres, folyamatosan vannak különböző fázisai, felébred, elalszik, keres egy kis tápanyagot, egy kis maradék cukrot, próbál életben maradni, és ezzel a tevékenységével egy reduktív környezetet hoz létre, tehát egyre jobban az oxidáció ellen reduktív irányba fordul a bor, és képes nagyon lassúvá tenni a fejlődését a palacban. Viszont közben ugye különböző aromákat termel, tehát komplexitás tud növekedni. Akkor azt mondhatjuk, hogy még akár nagyobb potenciál is lehet benne, mint egy kénezett bornál. Tehát 20-30 év potenciált szoktak mondani. De erre még valós tapasztalatunk nincsen. Nincs, ez az első kéknyelőm, úgyhogy nem tudom. Meg tudunk nézni egy rizlinget? Persze, kinyitom. Ami szerintem elsőre is szembe tűnik, az az, hogy persze maga a vulkanikus altalajban termett szőlőből készült bor, sav érzete az mindig szinergizmusban hat az ásványossággal, mindig egymást erősítve hat az ásványossággal. De ennél nagyon direkten jön a különbség, hogy hol jön be az ásványos ízérzet, és hol jön be a savérzet, és a kettő nagyon szépen játszik együtt. Nekem egyébként borzasztóan tetszik ez a bor. Örülök neki, nekem is egyébként. Én nagyon örülök neki, hogy ennyire természetesnek fogjátok fel ezt a dolgot, hogy ez ennyire belülről jön. De nyilván ez egy megosztó dolog, és még az is marad egy ideig. De nem baj, ki van jelölve az út, és ez szuper. Köszönöm szépen még egyszer. És köszönöm szépen. Egészségre. Egészségre. Ezúttal Gélvesi Robertet kérdezem egy kicsit az ő történetéről. Elmeséled nekünk, hogy hogyan jött Magyarország, miért Badacsony? Választhattál volna bármilyen más helyet is a világban? Így van, és volt is. Én költöztem Franciaországra egy pár hónapra, igazán egy fél évre,
szerelem miatt, igazán most ez nem egy ilyen ország volt, inkább egy ember volt, és utána költöztem vissza Kanadába, és akkor Magyarországra. De te Kanadában születtél? Így van, így van. És akkor a szüleidtől tanultál meg magyarul tulajdonképpen? Annyira nem, bár a nagyszüleimmel szoktunk beszélni magyarul, amennyi én töltöttem idő ott, de ez kevés volt ahhoz, hogy ragadt nagyon jól. Így inkább, amikor jöttem Magyarországra, akkor bevettem a mindennapi életbe, és itt tanultam igazán. És akkor 92 óta itt élsz, itt laksz, itt dolgozol. Így van, így van. Mi az, ami szerinted Badacsonyt a legjobban leírja? Legjobban jellemzi? Hát én több szempontjából tudok ezt megnézni. Egyik csak a bor szempontjából, de első szerintem, ami annál fontosabb, az ez a misztikum, amit lehet érezni itt szerintem. Az ember, aki ide jön és leül bár egy pohár borra vagy turázni, lehet érezni ezt a őskori ilyen hatalmas érzés, amit árad a régi vulkánokból, szerintem az nagyon fontos. Én hiszem abban, hogy a legjobb gyümölcs is fog onnan jönni, hogy mi természetesen bánjuk a földdel és a világgal. Igaz. Viszel ki bort Kanadába? Abszolút, abszolút. Az volt az első ország, ahol vittem ki bort. Nyilván ott volt nekem a családom még, és járok vissza. Úgyhogy kettő nagy piacban vagyok ott, a torontói piac és a Montreal piac, és nagyon jó kereskedők vannak ott. És milyen más országokba exportálsz még bort? Németország, Svédország, Franciaország, hol vagyunk még? Hát Új-Kaledóniában, ami nagyon messze a Csendes-óceánban. Ott is van egy kis export, nem mondhatom nagyot, de ott is van. Milyen fajtákkal dolgoztak? A főfajtánk a Rajnai Riesling elsősorban, Szentgyörgyhegyig is ismert a Rajnai Riesling. Olasz, Furmint és Sauvignon Blanc főfajták. Bár most telepítettünk Kadarka, ugye az idén lesz az első Kadarka szület. Akkor ami a poharamban van, az egy házasítás, egy küvé, igaz? Olasz Riesling, Furmint? Így van, így van. Elsősorban a Rajnai, az 50%, akkor jön majd akkor az olasz és a Furmint. És végül is az volt a koncepció, hogy mutassunk be a hegyet, annélkül, hogy egy fajtát hangsúlyozunk. A lényeg az, hogy kimutatni a vulkánikusságot, a mineralitás, amit van a hegyen, és ez egy komoly házasítás. Szerinted a badacsonyi borvidék inkább fehérboros, vagy ugyanannyira jó kékszőlőt is lehet rajta termeszteni, és abból vörös bort készíteni? Én azt gondolom, hogy biztos vagyok benne, mert tapasztaltam is a finom vörösborok, és abszolút ilyen képes, szuper komoly vörösborok készíteni. Azért is bevágtunk kicsit a Kadarkába, de alapvetően a fehérborok, mondjuk így, hogy nem csak a valóságban, de szerintem valahogyan transzparensebben mutatja a vulkánikus jegyek. Itt is a pohárban egy nagyon könnyen iható, gyümölcsös, de jól struktúrált, szerkezetileg nagyon tiszta, egyedi bor van a pohárban. Hogy látod, mi a kulcs, hogy ezt a ásványos, vulkanikus altalajon termett szőlőből jövő karaktert, hogy lehet mégis ilyen könnyeden, gyümölcsösen tolmácsolni? Egy részben a kulcs a jó bornak, szerintem a jó szőlő nyilván, ott kezdik, és az egészséges szőlő, és a szüreti időpont nagyon fontos kiválasztani. Milyen volt a 19-es év? 19-es év volt egy kiváló év nekünk, és ez nem az, amit minden bor azt mondja, minden év kiváló. Gyönyörű gyümölcsös illat, szinte van egy ilyen kedves cukorkás karaktere az illatnak, és virágosság, ami szintén nem egy direkt jellemzője a Rajnai Rieslingnek, de itt nagyon helyén van. A korty pedig egy ilyen nagyon egyensúlyos, nagyon jó savérzetű, könnyen lecsúszó korty, nagyon hosszú utóízzel, hosszú lecsengéssel. Nagyon szépen köszönjük. Én köszönöm szépen. Egészségünkre. Egészségünkre.
Ennyi fért a mai részbe, ami talán nem is annyira kevés, úgyhogy nincs más hátra, mint hogy a tücskök ciripelése közepette elköszönjek, megköszönjem a figyelmeteket, és talán egy kicsit közelebb sikerült hozni a természetet, a bioművelést, az organikus gazdálkodást, ami mindenkit talán csak sarkal arra, hogy itt a természet tényleg hívó szavát meghalva még több jó badacsonyi bort fogyasszon, és persze velem tartson a következő részbe is. Sziasztok!